szombathelyi sikerről számolunk be önöknek. Ez a kupa itt egy szép siker bizonyítéka. Mi volt ez a verseny, aminek a nyomán a 92-ben született Lurgók elnyerték ezt a kupát, kérdezem az edzőtől, Ulpágy Zsolttól. És mielőtt még válaszolna a kérdésre, a nézőknek bemutatom mindazokat, akik velem együtt ülnek még itt a stúdióban, hiszen itt van velünk Horváth Ádám, a csapat kapusa, itt van Kovács István, vagy Kis Kokó, ahogy én megtudtam, ő a gólkirálya a tornának, és itt van velünk Horváth Sándor is, a Lurgó utánpótlás futballklub ügyvezető igazgatója. Jó estét mindannyiuknak! Mi is volt ez a kupa? A hétvégén szombaton Budafokon volt egy országos bajnokság a 92-es korosztályból. Az itteni óvodások, illetve akik beletartoznak iskolásoknak a teremtorna bajnoksága volt, és itt nyertük el, illetve a csapat ezt a kupát. Milyen volt a verseny, fiúk? Hogyan sikerült ezt a szép eredményt elérni? Hogyan lettél például gólkirály? Hány gólt rúgtál? 14. 14 gólt rúgtál. És mi volt számodra a tornának a legemlékezetesebb pillanata? Na, melyik gólod volt a legemlékezetesebb? Melyik gól volt az, amire legszívesebben emlékszel vissza? Kiknek rúgtad azt a bizonyos gólt? Kékcsikosaknak. És a kékcsikosak melyik csapat? Debrecennek. A Debreceni csapat. Az focis vagy. Én úgy tudom az edzőtől, hogy te ugye a torna közepén, meg a meccs közepén egy picit meginogtál, egy kicsit elszomorodtál. Mi is volt ez? Hogy kikapunk. Azt attól féltél? És mit tettél, meséld el a nézőknek? Hová mentél, Pigy? Előre. Előre. Akkor az edzőt kérem meg, hogy mesélj el ezt a bizonyos történetet? A döntő második fél idejébe, amikor még 0-0-ra állt az állás, akkor szólt ki hozzám, pityeregve, hogy ő fél attól, hogy nem nyerünk. És akkor mondtam neki, hogy jobbak vagyunk és győzni fogunk. És akkor megelégedetten visszaszaladtam mezőnybe, és a harmadik vagy a negyedik támadásnál gólt rúgott. Megnyugodtál az edző szavaitól? Igen. Meséld el nekünk, hogy hányadik osztályos vagy, hova jársz iskolába? És honnan érkeztél? Kardos László általános iskolából. Vasvárról, ugye? Jól tudom. Igen. Hogy kerültél a csapatba? Kiválasztottak téged, ugye? Igen. Akkor a kapust hadd kérdezzem, most adjuk át Ádámnak a szót. Ádám, számodra melyik volt a legveszélyesebb helyzet a mérkőzések során? Mikor féltél leginkább ott a kapuban, vagy egy kapus nem fél? Felkészül a helyzetekre? Nem? És melyik volt az a legfélelmetesebb gól, amit kaptál? Vagy amit kivédtél pontosabban? Amikor egyenes jött az a gyerek. Melyik gyerek? Melyik csapatból? Sárga. És a sárgák kik? Az MTK volt a döntőbeli mérkőzésen, tényleg volt egy nagyon nagy védése az Ádámnak. És az volt a legnehezebb mérkőzés? Igen. Ádám, te hány éves vagy? 7. És te még, ha jól tudom, ovis vagy, ugye? Igen. Hova jársz óvodába? Körösi óvodába. És ki a te példaképed? Elmeséled nekünk? Király Gábor. Király Gábor, olyan nagy kapus szeretnél lenni mind a két. Találkoztál már esetleg Király Gáborral? Igen, és milyen volt ez a találkozás? Elmeséled? Jó. Jó volt. Mi szeretnél lenni? Szeretnéd ezt a kapuspályát úgy egész életed folyamán, ameddig lehet tovább vinni? Azt hadd kérdezem meg tőled is, Kis Kokó, hogy te is így gondolod? Igen. Focizni szeretnél világéletedben? És neked van példaképed? Apukámtól. Az apukád a példaképed? Apu is focizik? Az apu hol focizik? Szokott kijárni Ausztriába is, meg még. Tehát az édesapja is rendszeresen sportolt, és Ausztriában is futballozott, gondol a Kokó. Akkor arra kérem önöket, hogy kommentálják azt, amit most a képernyőn látunk. Gyakorlatilag nem tudom, hogy melyik mérkőzésen készült felvétel gyerekfoci. Látható. A Lurgó utánpótlás futballklubról mik azok az alapismeretek, amikkel egy átlag szombathelyinek rendelkeznie kell?
96. december 2-án alakult a klub, kimondottan utánpótlás képzéssel foglalkozik, ami azt jelenti, hogy minőség utánpótlás képzést szeretnénk megvalósítani. Óvodáskorba kezdenek a csoportjaink, mind Szombathelyen, mind Vasváron, és a későbbiek során lehetőség szerint általános iskolába egy olyan osztályokba kerülnek ezek a gyerekek, ahol a labdarúgás kiemelt szerepet kap. Melyik Tehát iskolában van? Szombathelyen a Váci és a Dési Huber általános iskola a kettő, illetve az előbb említett Vasvári Kardos általános iskolában is ugyanez működik, és az emelt szintű testnevelésbe beépítve, tehát a labdarúgás hangsúlyozott szerepet kap, így amikor országos rendezvények vannak, a több helyről összetevődő csapat, tehát Vasvárról, Szombathelyről, Désiből, Váciból, illetve ha nem is foci osztályokba járó gyerekekből egy Lurkó válogatott képviseli mindig a Lurkó színeit. És a klubról azért annyit elmondanék, hogy a tavalyi évben Magyarország legeredményesebb utánpótlás klubja lett, hisz a most is zajló országos bajnokság tavalyi sorozatában olimpiai pontszámítás szerint messze megelőzött minden egyesületet, és ahhoz képest, hogy 96. decemberétől működünk, ez egy nagyon nagy eredmény, mi büszkék is vagyunk rá. Igaz, hogy egy kicsit nehezen működünk, de maga az a módszer, ahogy felépítettük a klubot, úgy néz ki, hogy az országban több követendő példára is talált. Hát a legnagyobb ellenfelünk ezen az utóbbi tornán is, amiről a fiúk elhozták ezt a kupát, az MTK Goldball is úgy jött létre, hogy egy működő gyermeklabdarúgó klubba Goldball fúzionált, illetve együttműködési megállapodást kötött az MTK-val, ahogy mi is szeretnénk a haladással, hisz akkor a nagy kluboknak 12 éves korig egyáltalán nem kellene foglalkozni gyerekekkel, viszont 12 éves korban készen komplett, egy elég jó alapképzettséggel rendelkező társaságot, komplett csapatokat kapnak. Hogy lehet valaki a futballklubnak a tagja? Hát végülis minden fiatal gyerek, ha óvodás, illetve iskolás, ha óvodásokba kezdje az óvisuliba. Oda viszik a szülők a gyerekeket, vagy pedig önök választanak? Oda hozzák. Tehát mindenkit befogadunk, hirdetés útján vagy hallomás útján mindenki a megfelelő korosztályba viheti gyermekét. Szeptember körül indul általában az óvodás, szeptember vége körül jönnek a gyerekek, nincs kiválasztás óvodáskorban, nagyon ritka az, hogy valakinek tanácsolja az ember, hogy menjen el, mert nem szoktuk, mert bármi lehet abba a gyerekből. A későbbiek során azonban sajnos, mi említettem, minőségi képzést folytatunk, már van kiválasztás is, és néhány gyerektől bizony meg kell válni. Ennek az egyetlen magyarázat vagy oka az, hogy elég szűkös körülmények között tartjuk az edzéseinket kicsi termekben, és azért a téli időszakban 25-30 gyereket egy teremben, egy edzésen nem lehet foglalkoztatni. Tehát a minőségi munkának gátja már a mennyiségi. Hogyan zajlanak ezek az edzések? Nagyon röviden kérem, hogy csináljon esetleg kedvet azoknak, a szülőknek gondolom elsősorban, akik esetleg efele a sport fele szeretnék a gyerekeiket irányítani. Mindenképp játékos bemelegítővel. Gondolok az óvodásokra, hogy nem lehet elvenni a kedvüket komoly bemelegítéssel. És a játékos bemelegítő után technikai gyakorlatok, és a végén pedig játék. És hogyan lehet valaki tagja ennek a csapatnak, azt még a végén nagyon röviden kérem mondja. Bárki tagja lehet. A Lurkó utánpótlás futballklubnak több telefonszáma is van, de személyesen is lehet jelentkezni az adott két iskolában, a Váci és a Dési iskolában, vagy a 0630 90 11 515-ös telefonon. És mi itt, ha megragadhatom az alkalmat, mondanám, hogy szívesen látunk minden gyereket. A 87-től 93-as korosztályig foglalkozunk gyerekekkel, több mint 160 gyerekünk van. Jöjjenek, próbálják ki önmagukat is, és ha nekik is megfelelő, és mi is megfelelők vagyunk, akkor bekapcsolódhatnak a tevékenységbe, a fociba. És szívesen látjuk. Köszönöm a beszélgetést, fiúk, további szép sikereket kívánok. A következő percekben pedig